Na gyerekek, beszéltünk arról, hogy ne váljunk idegen istenekké egymás számára, ne váljunk bálványokká. Na de mi a legnagyobb bálvány? Mi a legagyafúrtabb csapda? Még csak nem is ember, hanem egy tárgy. Azt mondja nekem, Isten a Biblián keresztül szól hozzá. Megfogtam a fülemhez, raktam, én nem hallok semmit. A legnagyobb bálvány, a legagyafúrtabb csapda a Biblia. Jézus megmondta, ne az új ruhából szakítsatok foltot a régit kipótolni, ne az én tanításomat ömlesztétek, vagy olvasszátok bele a régi írásokba, a törvénybe és a profétákba. Ne öntsétek az új bort a régi tömlőbe, mert a tömlő szétszakad és szétfolyik. Előre látta, hogy ebben az esetben szétszakad a kereszténység. Mégis 300 évvel halála után összeválogatták, fogták a régi írásokat, a régi profétákat, fogták Pál leveleit, fogták a tanítványok leveleit, és felöntötték egy generálszósszal, és azt mondták, ennek minden szava Isten szava. Nem az, gyerekek! És amikor mikor Jézusnak egy tanítását idézem, akkor rögtön rávágja, de Pál ezt mondta, de Pál ezt mondta. És kit érdekel, hogy Pál mit mondott? Jézus 47-szer mondja az evangéliumokban, ugye Jézus 4 példányban megírt tanításában, hogy ne félj, ne féljetek. Pál azt mondja, félelemmel és rettegéssel munkálkodjátok üdvösségeteket. Hát gyerekek, ez szörnyű. Hát aki komolyan veszi a Bibliát, az tudathasadásos lesz, mert nem tudja, hogy kire hallgasson, Jézusra, hogy ne féljek, vagy Pálra, hogy féljek. Nem szabad Jézus tanítását más profétáknak, meg apostoloknak a tanításával felülírni. Ha jól tudom, a kereszténység szerint Jézus Isten fia, egyetlen fia, akkor hogy jön ide Izaiás vagy bárki más, akármilyen jó szándékok is vannak benne, szép és tanulságos dolgok, de Jézus tanítását ezzel fölülírni nem lehet. A legnagyobb bálvány, 400 egyház van, és mindegyik csak abban különbözik a másiktól, hogy másképp magyarázza a Bibliát. Egy statisztika szerint 20 000 hivatalos Biblia magyarázat forog közkézen. Na most gyerekek, ha ebből egyetlen egy igaz, és tételezzük fel, hogy egy magyarázat igaz, akkor 19.999 hamis kereg a világban. De jó! És ezen húzakodnak a keresztények, hogy így van, úgy van. Ahelyett, hogy Jézus rövid tanítását igyekezné mindenki átültetni az életbe és a gyakorlatba. Az írás, egy könyv, és akkor azt csókolgatni, meg imádkozni előtte, meg nem tudom is, hát szörnyű. Hát ez olyan nyilvánvaló bálványimádás, hogy egy 5 éves gyereknek elmagyarázom, akkor rögtön azt mondja, na ez az. Ha elmagyarázom neki, hogy mi a bálványimádás. Jézus magában imádkozott és meditált, amikor Istennel akart találkozni. Emlékezzetek rá, amikor a szamáriai asszonytól vizet kért, és kérdezte tőle, hogy na de hol kell imádkozni, melyik Jeruzsálemben, vagy pedig itt őseink helyén, ugye melyik templomban. És Jézus azt mondta, lélekben imádókat keres az Atya. Ha te a postán sorbanállás közben még 3-an vannak előtted, magadba tudsz fordulni, és ki tudod zárni a külvilágot,
ott is beszélgethetsz Istennel. De a legjobb a szobádban, ott van egyedül, nem csoportosan, hallelujázva, vagy egymás előtt ugye figyelve, hogy na, én aztán még alázatosabban lehajtottam a fejemet áldozás közben, és még jobban elérzékenyültem tőle. Jézust az írás alapján kísértette meg a sátán. Jézust az írás alapján ítélték halálra, írástudók. Jézus figyelmeztetett, hogy ne gyártsunk bálványt. Ma mégis írástudók és farizeusok ülnek Ábrahám székében. Ébredjetek föl, gyerekek! És ugye büszkén mondják, hogy a világ legnagyobb példányszámú könyve a Biblia. Igen. Széles az út, ami a kárhozatba vezet. De nekünk a keskeny úton kell járnunk. Sziasztok!